Sziasztok! Idő lesz után. Most mesélni fogok a brutális drákulásról. Ez egy megalázó dolog, ami örökre megváltoztatta a vásárlási szokásomat. És nagyon megaláz. És majd mindjárt meg tudjátok mennyire. Hogy mennyire változtattam meg az életemet, és 50 pontban fogom ezt elmesélni. Egyik, ami biztosan okot adott rá, az a fagylalt. És hogy mennyire? Hogy összideig szerettem a fagylaltot. Csak hogy a fagyjárosok már tönkretették az ízét az árába. Képzeljétek, 2023-ban 80 centről, aki nem tudna Magyarországról, felemelték 1 euróra! Ezzel nagyon kivívták a haragomat, annyira, hogy már nem adok B-pénzt a fagylaltosoknak. Mégis minek vegyek fagyit, hogyha ilyen drágán adják? 2 gombóc ára egy kiló kenyér árával ért fel. Hát az árból, 2 gombóc árból még egy kilónyi kenyeret is vehet. Vagy akár 15 kiflit. És már alapban sem reménykedem abban, hogy legközelebb már, vagy bármikor egy év alatt lesz már az ára. Úgyhogy többet már nem fogok fagyizni. Sőt, a fagylalt nem is laktató, de a kenyér igen. Még mit is akartam mondani? Mi eszembe jut? Tehát 2009-ben még csak 30 cent körül volt az ára, tehát megháromszorozták az ár. Ez még több indok arra, hogy ne tegyem, és abban is biztos vagyok, hogy több mint 10 év múlva akár 2 euró se lehet egy gombóc fagylalt ára. Úgyhogy már. Abban is hagytam a fagylaltozást. Nem éri meg őket. Jó, jött a kettes. Nem harcolok a jogosítványért. Hát nem is tudtam eddig harcolni, mert nem volt pénzem rá. De nem csak ez a gond. Az, hogy ultra drága. Hát amikor is középiskolás voltam, még olcsón megszerzhettem volna, hogyha anyám megette volna. De aztán döbbenetes dolgot fejeztem fel. Jogosítvány, akkor később, amikor még nem voltam iskolában, akkor már 600 euró volt. Ami még jobban ellehetetlenítette ezt. De aztán abba hagytam, amikor ráébredtem, hogy milyen drága az a benzinára, meg ott volt az autóbiztosítására is. Meg ami a legfontosabb, az egyik félelem. A drága bakik. Ezektől félek igazán. Mert ha egyszer is több ezeres adósságom lenne, már nekem vége. Hát inkább ragaszkodom akkor a biciklihez, a buszhoz, meg a vonathoz. Jó van. Bóló, pulóver, nadrág, vagy cipőt akarok rendelek internettől. Na, itt most álljunk egy kicsit. Most mutatok egy oldalt. Na, ezen a legjobb rendelni trikókat, pulóvereket, nadrágokat, meg ilyesmit. Itt vannak a legistenibbek. Ami most van rajtam, azt is innét rendeltem. És egész olcsó. Első, mint 20 eurós áron. Ha összehezi, akkor valamit csak rá kell venni. A VIP-predája, akkor olcsón megadják, amit igazán akarok. Például ilyenek itt. Emellett csak meg kell írnom, hogyha üdvözlék, hogy Jack and Jones. És akkor több találatot kiad. Itt akkor megéri az egész. Ezek nagyon istenyek. A többség elég tetszik. Vagy inkább egy részük. Ez is köztük van az, amiket vettem.
Az én mondani magunk, hogy szívesen venni többet is. De mi? Annyi pénzem nincs. Jó, térjünk rá a következőre. Most tartottam. Cseresznyét, balaszkot, szilvát és almát csak fáról fogyasztok. Nekünk van cseresznyéfánk, balaszfánk, szilvafánk és almafánk is egyaránt. Vagy körtefánk is van. Amikor már ének a cseresznyék, a balaszkok, a szilvák, már szívesen fogyasztok vele minél többet. Mert elég egészséges a gyümölcs. Nosze igaz, hogy cukor is van benne, de akkor is jobban megéri, mint venni üzletben. És az, ami leginkább nyáról meg ősszel vonatkozik, mert a cseresznyén, első a cseresznyén, aztán a balac, aztán a szilva, és az alma. Hát inkább fáról fogyasztani, mint hogy vegyek. Gyűjteni az urasztósított fagókat és dolcokat. Hát most meg is mutatom, hogy miről van szó. Szlovákiában... Várjál csak, egy pillanati pillanat. Na, itt van olyasmi, hogy Z betű. Ez jelzi azt, hogy egy újrahasznosított termék, de a vonalkódnak épségben kell lennie ahhoz, hogy működjön a dolog. Ezt fokozatosan gyűjtöm, mert ahol csak találom. Mert, és nem érdemes kidobni ezeket, mert aki kidobja, az ugyanaz, mintha csak 15 centet dobna ki. Igen, szívesen veszek csirkehúst, mert az olcsóbb, mint a disznóhús, a mahús, a kujkahús, a szalonna, a kolbász. Csirkehús, hát mindig ízik a bőre. De a többi ultra drága, azért nem szembe. Lefelé kérésre. Olcsón veszem a szalámit, igen. A legolcsóbb a párizsi szalámi volt ebből, ez olyan... 59 cent volt a Tesco-ban. Azért veszem a szélesebben 100 grammosan. A legfinomabb termékszert veszem meg, ami 55 centes. A Tesco-s az kevésbé finomabb. Olcsó púdigos desszert, az még úgy 39 cent vagy 44 centes is volt. Ezt a sütőből késre veszek, mert valaki sütni akar kalácsot, palacsintán vagy ilyesmit. Igen, mákos kalácsot veszek, 1,89-ét, hogyha futjon el, és még kakaócsigát is eléggé szeretem, azt is szívesen vennék, de csak is olcsó. Veszek kiflét vagy kenyeret, a kenyér ára 1 kg a Tesco-ban 1,69 az a konzumni. A kiflé ára az 13 cent, azt is még érnek venni. Ha így is sincs, akkor akár vásárolhatunk zsemlét, de az csak pár centet drágább a kiflé. Tejet, tejfölt és gyümölcsöt csak kérésre veszek. Hát már nem igazán iszok tejet. A tejet csak felhasználok valamiféle főzésre. Hogy a tejfölőről is vonatkozik ez. Én szoktam zacskósás lenni, amikor neve rendszerűsebben ölt venni, hogy így, hogy ölt veszek, hogy a mini ABC-ben, hogy instant instant csirke ízesítésű tésztás leves. Ez egy kedvencem, de... Hát vagy 50 centes, vagy 77 centes. Olcsó étteremben megyek, hát a kicsindi az, ahová a leggyakrabban megyek. Volt, hogy már a Gutai Espresso klubban is jártam, de ott már 6 euróz ára, úgyhogy már nem megyek oda még egyszer. Nem is éri meg. Tehát, hogy 5 euró szára megéri menni étterembe. Meg a McDonald's-ban sem mennék szívesen, hogyha lenne. Mert ott nincsen leves vagy ilyes. Vagy másik féle, ott csak olyan Happy Meal menüket árulnak. Tehát akkor megéri, mi? Miért? Az olajára felment.
főleg az 5 literes, az a 10-valahány euró, meg 20 eurós lehet. Ez azóta félek megvenni azt. Én csak olcsó venni még azt az olajat, de csak 1 literként. A pásítom ára is felment, úgyhogy azt is ritkán veszek. Még olcsó veszem a vajat is, és annyiban jobb a pásítomnál, hogy 400 grammosak. Házilag készített lekvár. Hát azt csináljuk barackból, szilvából. Tehát vagy barackos, vagy szilvás lekvár fogyasztok. Ételízesítő. Szóval, hogyha... Tehát én akarnék főzni, hát nem szépen használnám azt az ételízesítőt. Ezért veszek csak kérésre olyat. Engem nem érdekel ki, mit gondol a főző tudományokról. Édesét is olcsón veszek, a csokikat is, a cukrot is értem ez alatt. És emellett klubkártyás áron veszem az ennivalók többségét. Lisztet is késre veszek, mert ha én főzök, soha nem használok lisztet. Én sosem iszok teát, már nagyon régóta nem iszok teát. Legfeljebb, hogy ha csak meghívnak. Tehát sosem veszek tél. Tésztát viszont veszek, ha kell, a levesbe. Hát ha vésit fogyasztok, nem veszek hozzá kecsupot vagy mustát, mert az is annak az ára is biztosan, hogy felment. Vésit ritkában veszek, mert annak is felemelték az árát. Olcsón veszem az energiaitat. Ez a legolcsóbb energiaital itt. A Zigra. 39 cent, ami zévebben számítva 54 cent. De ha újra szorosítom, akkor már csak igazán 39 centé. Hát borotvált sem veszek szívesen. Mert olcsó mulatság lenne, hogy csak ollót használnék a szakállalásra. Hát a borotva állandó költség is folyton elrohadt. Rikán veszek csészet, még magyarót. Igen, az rikán fordul elő. Az is az a drágulás miatt van. Olcsó málna. Tesco-s. Mindig egy Tesco-sat veszek, mert mind a ötször drágább, mint ez. Úgyhogy mindig hát csak kérésre szoktam venni. Vagy fontát is. Magamnak soha nem vennék mirindát. Meg persze van, somát is néha fogyasztok, hogyha máshová megyek. Soma is elemek, meg 2,5 literes. Olcsó messze a fogkrémet. A legolcsóbb, ami van ön és ínyre is jó, az az Odol. Mindig olcsón veszem, nem veszek olyat, amelyik dolog, mert az drága. Hát amikor mosópót vettem ezt, és Tesco-sat veszek, mert az legalább olcsóbb, mint 10 euró. Rendes félelem, az viszont 12 euró féláron, mert rendes áron már 27 euró, amit nem éri meg megvenni. Tisztítószer, hát abból is inkább a Tesco-sat venném szívesen. Vécé papír kell venni néha fölött. Seggtörlésre még kell. Meg orfúvásra. Hát az azért veszem, meg kell. Cigarettát, dohányt kérésre veszek, mert én nem dohányzok. De aki kell aggódnom, viszont igen. És mondtam neki, hogy ne használj sokat, de senki sem hallgat rám. Én nem veszek alkoholt, kivéve sört kérésre. Hát van, aki sört fogyasztott. De is sosem veszek pánkát, viszkit, bort vagy ilyesmit. Hetente 3-4-szer fürdök. Hát ennek a vízszámla az oka. Mert jöttek a ráfizetések. A folytonos ráfizetések miatt csinálom ezt. Jobb a büdösség, mint a költség. Ezt tudom mondani. Mert máma fürödtem igazán.
de azelőtt még úgy két nappal ezelőtt. Tehát ha mondjuk négyszer fölnék, akkor hétfő, szerda, péntek, vasárnap. Virágot nem veszek szívesen, akkor se a temetésről basszom, mert az is drága. Meg cserepes virág, azt meg céltalan dolgok venni, mert nem le, mert annak nincs célja, hogy használjuk. Videózáshoz, vagy videójátékra, bármit szívesen veszek, bizony. És ezt tudom, mennyire komolyan veszem. Új laptopot is venni szívesen. Meg bármiféle játékszoftvert is vennék, vagy Oculus Riftet, vagy HTC Vive-et, vagy Kinectet, ami a több VR-nak is van. Termesztésre való kereket kérésre veszek. Apám is kezdje készíteni azokat a növénytermesztéseket. Nem én. Hát ő veszi a magokat, a permetet, a műtrágyát, meg ilyesmi. Amire persze nekem nincs pénzem. Zokni nem is szívesen veszek. Mutatom is az okát. Ezt nézzétek! Folytonosan sárban kell járkálnom. És sajnos hiába próbálnék venni új zoknikat. Folyton szétrohadnak, ami dühítő, hogy miért tettem fel olyat, ami gyorsan szétrohad. Én bármit megtennék, hogy megocsom, megúszom a dolgot, de ez a legnehezebb dolog. Hát nem mennék szíves egy termálfürdőbe, mert én már próbáltam legyőzni a mély vízzel a félelmet, de nem igazán sikerült. Az egyetlen dolgot megtanultam, az a kutyaúszás. Hát nem menni szívesen vidám parkban. Hát azért eléggé félek a rendi kis bélektől, mert a magasság miatt, meg hogy az is pénzbe kerül. És ne, és már biztos, hogy nem olcsó. Drága édesség alatt újjadnokat értek, mint süti, torta. Ami ultra drága. Mi mások a születésnapjára sem mernék olyat venni, főleg, hogy ilyen drága. Mogyoróvajat is kérésre veszek. Hát inkább fogyasztanám lekvára a palacsintát, mint mogyoróvajjal. A tojására is felemelkedett, azt is rikkában veszek. Zöldségeket is kérésre veszek, mint például a káposzta, cékla, répa, petrezselyem, amit a levesbe tesznek. Meg aztán a káposzta, amit babérlevéllel vagy kümény maggal kap, azt is kérésre. Pizzát csak fogyasztva lennék is olcsó. Ez a legjobb megoldás a pizza vásárláshoz. Nem az, hogy kiszállítani forrón, mert az kétszer drágább. Már volt is a két lakik az forrón is veszi. Én figyelmeztettem őt, hogy vegyen fagyasztva, de nem hallgat rám. És én nagyon sok pénzt dobok ki ezért, vagy gyakorlatilag pazarom. Aztán kávé, azt is kérésezze. Tudom, hogy láttátok, hogy... Tudom, hogy fogyasztottam kétszer kávét, de akkor nem vettem én a kávét. Emellett az meg is érdemelt egy köszöntőt a Phoenix Wright Ace Attorney végjátszásom miatt. És egyebek, amikre nem mondok, a drasztikus ára miatt. Bizony, ilyen. Így változtattam meg a brutális drágulás, a vásárlási szokásomat mindörökre. És hogyha ez nem javul, akkor elég rosszabbra is fordulhat. Lehet, hogy lesz köztük olyan is, ami itt már nem vennék többé. És felmerül a kérdés, a brutális drágulások mikor lesz végre vége? Hát nem tudnék ki kérdezni meg rá.
De az biztos, hogy teljesen megváltozták a vásárlási szokásomat. Ha gazdag lenni, még annyiban változna a dolog, hogy új szintre emelném a videójátékbeli és a videózási készségeimet. Jó van, de. Tehát elmesítem brutális drágulásról a történetemet. Ha nem tettétek, ne felejtsétek el feliratkozni, hiszen minden nap új videó kerül ki a csatornámra. Majd nyomjátok meg a harangombot is, hogy esélyetek a legjobb újabb tartalmaimról. Oké, ez volt már a brutális drágulásról való mesém. Ennyi volt, szevasztok!